Médiakutató Podcast. A Médiakutató médiatudományi folyóirat podcast sorozata. Médiatudományi beszélgetések friss kutatásokról, figyelemre méltó jelenségekről a Médiakutató szerzőivel. A mikrofonnál Jamriskó Tamás. Nagy szeretettel köszöntöm a hallgatóinkat, én Jamriskó Tamás vagyok, és itt van velem a stúdióban Pintér Róbert, Robesz médiakutató. Szervusz! Szia! Köszöntöm a hallgatókat, mindenkinek jó szurkolást kívánok! A Médiakutató podcastjében olyan anyagokkal foglalkozunk, amelyek szubjektíven valamiképpen érdekesek, figyelemre méltók, nyilván mindegyik az, viszont itt a videójátékok kapcsolatával megragadta a figyelmemet, amelyet te írtál egy tanulmányt, az egyik legutóbbi, a 2023-as nyári számba. Honnan jött neked az érdeklődés, miért videójátékok? Hát én piackutatóként dolgoztam sokáig, kenyérkereseti okokból leginkább, meg hát adta magát a helyzet, hogy amikor információs társadalommal foglalkoztam valahogy az ezredfordulótól kezdve, akkor túl nagy lett a terület, és specializálni kellett, úgyhogy piackutatás irányba mentem el, és a 2010-es évek közepén, ahol dolgoztam, ez az Enet Internet Kutató Kft. Egyébként, mind a mai napig létező kutató meg tanácsadó cég. Ott az egyik tulajdonos azt mondta, hogy figyelj, Robesz, ez a videójátékozás, ez egy baromi izgi téma, és képzeld el, hogy voltam egy ilyen rendezvényen, és tele volt kisgyerekekkel, meg szülőkkel, és nem tudom én hány moziteremben nézték párhuzamosan ugyanazt, és hogy ez nagyon jön, ez nagyon izgalmas. És ha lenne egy kis időtök, akkor létszi, majd ezt táblázzátok már be a feladatok között, kéne csinálni egy ilyen videójátékos kutatást. És akkor mondtam, hogy persze, majd ha egyszer ráérünk. És aztán tényleg egyszerűen láblógatósabb időszak jött az ilyen 1-2 évvel később, és akkor eszembe jutott, hogy hát végül is jó a tulajdonos, lehetne neki ilyenfajta igényei, meg tényleg ez a terület annyira nem is érdektelen. Ráadásul nekem is akkor kezdett a fiam, ugye 2007-ben született, akkor kezdett belenőni pont ebbe a videójátékos időszakban, majd fogunk róla beszélni, hogy 6 és 10 év között kezdik általában videójátékozni a fiatalok, és én is elkezdtem küzdeni ugyanazzal, amit általában a magyar szülők küzdenek, hogy engedjem, ne engedjem, hogy engedjem, mennyit engedjem, mit engedjek, hogyan beszéljünk erről, stb. És akkor így én nem játszottam egyébként fiatal koromban, tehát nekem kimaradt ez a Amiga, Commodore, stb. Dolog, bár benne voltam ebben a korosztályban, de nem volt saját számítógépünk, nagyon szerettem volna egyébként. És akkor úgy voltam vele, hogy jött ez a felkérés az igazgatótól, meg érdekelés a téma, meg érintett is vagyok, na akkor nézzük meg, hogy mi ez az egész videójátékozás, és akkor viszont már komolyabban álltunk neki, tehát csináltunk alapozó kutatást, interjúkat, megnéztünk, hogy nemzetközileg hogy néz ki ez az egész, tehát hogy tényleg egy ilyen rendszeres kutatást állítottunk össze, és én ezt vezettem 16 és 19 között. Aztán én eljöttem az Enettől, de a téma vagy a terület megmaradt, mind a mai napig egyébként a Reaktív Digitál csinálja ezt a kutatássorozatot, tehát most már 16 óta, vagy 17 óta, tulajdonképpen 23-ban még megcsinálták, tehát hogy 6-7 éves adatsor van, ami nem példanélkül való, mert van más kutatás is, játékos létkutatás, ami régóta megy. Sajtóanyagok hozzáférhetőek, de hogy maga a kutatásnak az adatai, azok annyira nem férhetőek hozzá, tehát szerettem volna egyrészt rámutatni arra, hogy ebben az idősoros adatokban mi van benne. Másrészt pedig írtam egy cikksorozatot, ez alapvetően a digital parentingról, tehát a digitális jószülőségről szól, hogy kell gyerekeket digitális eszközök kapcsán nevelni egy oldalnak, és ez az oldal ez megszűnt, és vitte magával az összes szövegemet. És ez nagyon fájt, és akkor mondtam, jó, akkor írjunk ebből egy cikket, viszont ha már megírom a cikket, akkor frissítem benne az összes adatot, és akkor a reaktísok adtak, meg az enetesek adtak friss adatokat. Hát frissabban az értelme, hogy 23 nyarán jelent meg, és 22 végén, azt hiszem, akkor frissítettem be az akkori adatokkal. Tehát ugye szépen öregszik a szöveg, viszont ott összeszedtem minden tudásomat, és ezek vannak benne ebbe a cikkbe. Még egy gondolat a kutatáshoz és az adatokhoz. Mennyire gyorsan változik, vagy változhat ez a videójátékos piac, így, hogy már azért évek óta ismered, követted. Tehát mondjuk, amiket állítasz ebben a tanulmányban, ebben az írásban, az mondjuk egy 24 decemberében, vagy egy 25 környékén mennyire lehet még érdekes, megfontolásra méltó, azok a tanulságok, amiket felsorolsz benne, azok mennyire lesznek, vagy lehetnek relevánsak mondjuk egy 1-2-3-4 év múlva?
Én azt gondolom, hogy nagyon sok hosszú távon működő trend jellegű jelenség van, ami szerintem igaz lesz. Tehát, hogy a cikkben is, és érdemes szerintem akár nem is az egészet elolvasni, csak hogyha valakit érdekeljen, egy-két-három oldalas rövid részekből, fejezetekből áll össze. Egy-egy terület szerintem olyan dilemmákat vagy kérdéseket fogalmaz meg, amik 25-ben vagy 24-ben, attól függ, hogy majd mikor nézi meg valaki, vagy hallgatja ezt a beszélgetést, ugyanúgy aktuálisak, legfeljebb a számok nem lesznek igazak. Ilyenek például az erőszak és a videójátéknak a kapcsolata, ilyen például a nemi különbségek a videójátékban, ilyen a családon belüli konfliktus forrás, stb. Ahol szerintem öregedni tud a szöveg, az a eszközhasználat, vagy az eszközvilágnak a megváltozása. Tehát abban a pillanatban, hogy mondjuk berobban mondjuk egy augmented reality, tehát egy AR forradalom és sisakok lesznek, ahogy most az Apple ugye megpróbálja ezt a világot valamennyire elhozni nekünk, és ugye vannak játékos szemüvegek, vagy szemüvegek, amik leginkább játékos célra használtak, tehát a Metának például a Questje. Hogyha megváltozik az eszközvilág, akkor meg tud nagyon gyorsan változni az a kontextus, ami a játék köré föl van épülve. Ugye a fiamnak ezt szoktam mondani viccesen, hogy küzdünk mindig, hogy mennyit játszott, meg mit játszott most éjszaka, és még 1:30 fenn volt, pedig vasárnap volt, és hétfőn suli. Mindegy, kellően fölbosszant ez az egész, és nem tudom, hogy kezelni. És akkor mondtam, ezért írtál belőle inkább egy tanulmányt. Írtam belőle egy tanulmányt, de ettől még, hogy is mondjam, tehát az egy tudósi pozíció, ez meg egy apa szerep, és hát ebben én is szenvedek, tehát nem vagyok én sem jobb vagy rosszabb, mint mások. És neki mondtam még egy pár évvel ezelőtt, hogy nekem legalább megvan az a lehetőségem, hogy bemegyek a szobádba, megkerülöm az asztalodat, mert úgy van fölállítva, hogy persze ne lehessen látni rögtön, hogy mit csinál. Megkerülöm az asztalt, és akkor látom, feltétlenül nem kapcsolja, hogy mivel játszik, hogy most akkor éppen valamilyen szimulációban autóversenyzik, vagy nem tudom én, valami öldöklős játékban játszanak többekkel. Mondom, nekem legalább ez az illúzióm meg lehet, hogy be tudok kapcsolni, rá tudok nézni. De mondom, a te gyerekednek majd egy büdös nagy sisak lesz a fejére csapva, és lehet, hogy úgy érzed, hogy ott van, de teljesen egy másik világban lesz bemerülve. Tehát ha jön egy ilyen törés vagy váltás, és ugye a másik váltás, hogy az augmented reality-n kívül akár a mesterséges intelligencia, ami fel tudja borítani, hogy mi a normális, vagy mi a játék maga, egy videójáték, akár most vehetjük a hardcore játékot, meg a casual vagy alkalmi játékot, akkor tudnak elavulni a cikkben lévő tartalmak, de akkor is csak úgy, hogy rá épül, vagy a kontextus egy kicsit megváltozik, vagy egy újabb réteget húzzunk rá meglévő dilemmákra, vagy problémákra. Még egy gondolat ahhoz, amit a fiadnak mondtál, ezek szerint azt gondolod, úgy látod, hogy mondjuk egy 50 év múlva, 70 év múlva ilyen nagyon erős augmented reality környezetben fogunk élni. Eljutunk oda technológiailag, mentálisan, bármilyen szintű fejlődésben, és ez egy elterjedt dolog lesz, mint ahogy mondjuk, hogyha 80-as évekből belenéztünk volna a 2000-es évekbe, és a testünk egyfajta meghosszabbított interfészét láttuk volna a kezünkben, amit most telefonnak hívunk. Igen, van ilyen jövő forgatókönyv, tehát ha jövőről akarunk beszélgetni, akkor nem érdemes azt mondani erre teljesen nagy messzélesség, hogy igen, így lesz. Elképzelhető ilyen jövő forgatókönyv, hogy az augmented reality, tehát ilyen, hát ugye nem virtuális valóság, mert az augmented, az kibővített, vagy kiterjesztett valóság, tehát egy extra réteg, amit a valóságra ráfűzünk. Ugye a Metának volt ilyen jövőképe 2022-ben, ők szerették volna, ezt azért is nevezték át a céget, a Facebookot Metára, mert azt gondolták, hogy a metaverzum az jön, tehát egy ilyen fajta jövőkép az erős lesz. Most én úgy látom az utóbbi 1-2 évnek a technológiai trendjeit nézve, vagy leginkább ugye most a mesterséges intelligencia, a generatív mesterséges intelligencia, ami berobbant, és inkább az visz minket valami fajta jövő felé. Tehát nem vagyok benne biztos, hogy ez a metaverzumos, kibővített valóságos jövő fog dominálni, de nem elképzelhetetlen egy olyan jövő, amikor az megtörténik. Szerintem az 50-70 év talán nem is kell neki. Én azért hiszek a Kurzweilnek az akcelerációs tézisében, ugye aminek az a lényege, hogy a 21. században egy gyorsuló fejlődés van, társadalmi-gazdasági fejlődés, részben ugye a technológiával való interakcióban, vagy kvázi ilyen hibrid rendszerben, hogy építjük magunkat, meg a technológiát fejlesztjük. Tehát emiatt, hogyha lesz valami, és mondjuk ez a valóság, vagy ez a forgatókönyv megvalósul, akkor ez szerintem erre egy akár 5-10 év múlva is már bizonyos szempontból másképp nézhetünk, mint most, és akár 20 év múlva meg teljesen másképpen. Intelligens kontaktlencség, stb. Vannak erre vonatkozó egyébként érdekes feltételezések. Azt írod, hogy Magyarországon nagykorú lett a videójáték. Miért? Hát több oka is van. Az egyik az, hogy abból a réteg műfajból, ami mondjuk a 80-as években volt, amikor én voltam gyerek,
tehát hogy csak az tudott számítógéppel játszani, vagy akár ilyen, hát most lehetnek kézikonzoloknak, vagy kvarcjátékoknak nevezni, vagy árkádjátékoknak, amiben bemegyünk egy gépterembe, és ott mondjuk flipperre, vagy egyebekkel. Tehát azt tudta ezekkel játszani, ki vagy meg tudta ezeket fizetni, vagy pedig bement ilyen helyekre. És hát emiatt ugye ez egy réteg műfaj volt gyakorlatilag. Viszont ugye 2010-ben jött egy okostelefon forradalom, vagy 2010-es években, illetve hát jött egy számítástechnikai forradalom, és ma már ott tartunk, hogyha mondjuk az alkalmi játékot nézzük, tehát az ilyen passziáns, szókirakós, nem tudom én, kattingatok valamilyen játékkal az interneten, akkor ezek a játékok, ezek a társadalomnak a túlnyomó részét elérik. Tehát akár ilyen 60-70% a magyar felnőtteknek 18-69 év között az játszik. Tehát, hogy nem mondhatnám azt, hogy ez egy szubkulturális jelenség. Tehát az elterjedtsége az egyértelműen egyfajta felnőtté válási attribútum. Igen, benne van az, ugye, hogy emiatt felnőttnek tekintetjük, a másik része pedig, hogy az e-sportot nézzük, bár nem kérdezted, de az is ugye videójátékkal nagyon összefügg, legalábbis a hardcore részével, akkor azt lehet látni, hogy több mint 700 000 olyan ember van Magyarországon, aki olyan címmel játszik, játékcímmel, amiből van e-sport, és hát ugye nekik van családjuk, beágyazódnak egy társadalmi környezetbe, megalakult ugye az e-sport szövetség most már jó pár évvel ezelőtt, tehát ugye elkezd ebből a szempontból is nagykorúsodni nem csak az ilyen általános videójátékozás, hanem a hardcore videójátékozás is. Itt nagyon sok érdekes dolgot hisz például a játékos típusokról, nemi különbségekről, az e-sportnak és a sportnak a kapcsolatáról. Milyen olyan, mondjuk így akár sztereotípia bontogató, vagy olyan anomáliákat találtál a kutatás az ezzel való munka során, amikre első körben nem gondoltál, vagy egyszerű érdeklődőként nem gondolhatunk. Mondok egyetlen példát, ami engem például meglepett, hogy akik e-sportolnak, ők a való életben is nagyobb arányban sportolnak a fizikai térben. Igen, ez egy klasszikus meglepetés, mert ugye az van az embereknek benne a fejében szerintem már a 80-as évek óta, hogy vannak a pattanásos geek, tehát hogy számítógépre valamennyire rácsavarodott fiatalok, akik jellemzően nem tudnak 2-3 értelmes mondatot összerakni, nem mernek megszólalni, csajozni, pláne nem. Csak a matematikában jók, ülnek a kis gépük előtt, és valahogy így ilyen társadalmilag izolált környezetben vannak, és egy kicsit túlsúlyosak is ebből a mozgásszegény életmódból fakadóan. És hát rá kell, hogy cáfoljunk ezekre, mert mi megkérdeztük, ugye itt 2 kutatás ment az enetben, egyrészt egy reprezentatív, 18 évnél idősebb korosztályt leképező kutatás, hogy játszanak, nem játszanak, sportolnak, nem sportolnak, illetve volt egy nem reprezentatív kutatás, ami pedig azokat a hardcore gamereket, vagy e-sportolókat értsük most azt, akik e-sportos játékkal játszanak, amiből van e-sport, ez 700 000 ember, hogy mit sportolnak egyáltalán. És ugye a hipotézis az volt, hogy ez a kép, amit leírtam az előbb, hogy ez mennyiben igaz, vagy nem igaz. Hogy akkor ez száfolódik, vagy igazolódik. És hát ugye azt találtuk, hogy jellemzően akik hardcore gamerek, ők sportolnak a legtöbbet, aztán ugye a videójátékozik, és aztán mindenki más, mármint aki nem videójátékozik. És ez, hogy is mondjam, itt azért én nem okozati összefüggést találnék ebben. Ez kicsit olyan, mint az olvasás, hogy a fiatalok olvasnak a legtöbbet, de azért, mert tankönyvet olvasnak, meg leveleket olvasnak, meg Messengerben olvasnak, meg egyébek, tehát hogy valahogy egy olyan élethelyzetben vannak. Itt is azért a fiatalok leginkább, akik hardcore gamerek, és hát olyan élethelyzetben vannak, ahol ugye mindennapos testnevelés óra van, zárójelben megjegyzem, amivel nagy mértékben egyetértek, zárójel bezárva, de ugye népszerű nagyon a különböző csapatsportok, a foci, az edzés, a kerékpározás, a futás, tehát ezek népszerűek. És aztán majd persze ők is egy ilyen életkezdeti helyzetbe kerülnek, amikor kikerülnek majd az oktatásból, az iskolapadból, elkezdenek dolgozni, családot alapítanak, sokkal kevesebb szabadidejük lesz, és az igazi kérdés igazándiból az, hogy akkor megmarad-e nekik az aktív sportos életmód, vagy pedig ülnek benne a munkahelyükön x órát, és aztán még otthon vagy a hétvégén is erre rátolnak még 3-4-5-6 órát videójátékozással, mert akkor az nem lesz feltétlenül egy jó dolog. Hogyha már itt ennél az átváltásoknál tartunk,
A képernyőn töltött, képernyővel töltött idő, a screen time, azt hogy látod, mennyire tolódik el? Itt szintén a tanulmányodban utalsz arra, hogy hát végtére mi a különbség a televízió nézés, vagy a videójátékozás között, vagy akár egy telefonon végzett valamilyen fajta social media tevékenység között. Tehát a kérdés az, hogy a screen time ott mit látunk, hogyan tolódik el, mit látsz így az ismeretanyagot tükrében? Hát, ha röviden kell mondom, akkor azt látom, hogy miközben a szülők ülnek a tévé előtt napi átlag 5 órát, ugye ez a nézemérése szerint Magyarországon, ugye egy 4 évnél idősebb, és most nem csak a szülő, hanem a teljes népességre vetítve, átlagosan ennyi időt töltünk televíziónézéssel. Tehát miközben ők ezt csinálják, közben a tínédzserkorú gyerekek, főleg a fiúk, mert a hardcore gaming nem érintettük még a nemi törésvonalakat, de leginkább ugye a fiatal fiúkat érinti, tehát a hardcore gamereknek ugye a 90%-a az fiú, vagy férfi, ki hogy szereti. Mi a klasszifikáció? Hát mi fiút mondjuk, ők meg valószínűleg már férfiak szeretnének lenni. Tehát, hogy ők meg ugyanebben az időben párhuzamosan valószínűleg nem a televíziót nézik a családdal, hanem a saját kis kütyűkön vagy készülékükön, és ez jellemzően leginkább ugye a hardcore gamereknél inkább PC, és nem feltétlenül okostelefon. Valamifajta tartalmat fogyasztanak, időnként akár párhuzamosan, tehát miközben játszanak, közben a másik kijelzőn megy valami videó, vagy csetelés, vagy bármi egyéb. Tehát van egy multitasking. Tehát a screen time szerintem van itt egy ilyen optikai illúzió, hogy azt gondolják, akik alkalmi játékosok, hogy mennyire nagy időpocsékolás gyakorlatilag, hogy a gyerekek videójátékkal játszanak, mert hiszen sokkal okosabb dolgot is tudnának csinálni, vagy jobb dolgot, például kimehetnének az udvarra labdázni. Igen, egyébként kimehetnének, de hogy ez egy társas tevékenység, amit ők megélnek ott, és semmivel sem rosszabb vagy másabb, mint amit a társadalom tolerál, ez a napi 5 óra tévénézés. Tehát itt azért van egy ilyen álszent hozzáállás, vagy kettős mérce, ami persze érthető, mert hiszen, hogyha 60-70% mondjuk a magyar társadalomnak videójátékozik, akkor itt ilyen szókirakósra gondoljunk, meg passziánszra gondoljunk, tehát ilyen hulladékidőben eltöltött játékra, ami általában a napi 30-45 percet nem haladja meg, és akkor ugye őnek nem tudják elképzelni azt, hogy lehet ebből 3-4-5-6 órát, vagy akár egész hétvégén szinte felállás nélkül ebből a típusú tartalomból elfogyasztani, hiszen ez akkora hülyesség, hát nincs az embernek annyi hulladékideje, ez időpazarlás. És itt van szerintem egy ilyen furcsa optikai csalódás, hogy nem látják azt, hogy ez másképpen működik. Tehát, hogy minthogyha nem tudom én, a televízióban csak ilyen rövid videókat néznénk meg, mondjuk a reklámblokkokat néznénk naponta 10-15 órában, hát ugye abba bele lehet tényleg zöldülni. Tehát, hogy kivetítik ezt a casual gaminget a hardcore gamingnek a világára, és nem értik, hogy ez pontosan mi történik. Tehát itt van egy elbeszélés egymás mellett, és általában a szülők és a gyerekek, most a szülők alatt a nem gamer szülőket értem, mert azért van most már felnőtt az a generáció, aki játszott gyerekkorában, illetve a nagyszülők. És itt van egy elbeszélés, és akkor még rá nehezkedik egy nemi törésvonal is a férfiak és a nők, anyukák és az apukák között. Nekem talán egyébként ugye kérdez, hogy mi volt leginkább meglepő. Nekem ez a nagyon komplex dinamika, családi dinamika vagy rendszer volt, amiért azt gondolom, hogy érdemes volt ezt a kutatást elkezdeni, hogy ezt jobban meg lehetett érteni. Tehát a casual és a hardcore gaming és a nemi törésvonalak, és hogy ezek hogyan erősítik egymást, és hogyan lesz ugyanabban a kérdésben két külön oldalon általában a család férfi tagjai, meg a női tagjai, és hogyan nem képesek egymással kommunikálni, miközben kellene. Uh-huh. Itt mondtad, hogy a hardcore gamerek nagy része fiú vagy férfi, attól függ, ugye, hogy milyen szintet érnek el, úgy te levelre utalok az életben, hogy egy pici ilyen kitekintés is legyen hozzá. De ugye szokták azt is mondani, hogy aki videójátékozik, az agresszív lesz, mert lőnek benne. Tudom én is ezeket a sztereotípiákat, mi is megkaptuk. Adná magát az a fajta nyilván téves következtetés, hogy sok fiú a sötét szobában játszik, a lövöldözős játékokkal agresszívak lesznek. Mit látunk az agresszió, mentális egészség és a játékos létnek a kapcsolatában? Hát gyakorlatilag ez a leggyakrabban, vagy a legtöbbet kutatott téma. Van, ugye a cikkbe is hivatkozom, van több metakutatás, vagy irodalomkutatás, ami megpróbálta összegezni azt a sok-sok kutatást, ami készült, és ezek azt mondják, hogy van valami fajta együttjárás az erőszak és a videójáték között, tehát, hogy azt mondjuk nem tudjuk megmondani, hogy azért kezdenek el
erőszakos videójátékkal játszani a fiatalok, jellemzően a férfiak vagy fiúk, mert hogy erőszakosabbak, vagy azért lesznek erőszakosabbak, mert ezzel játszanak. Tehát ez a okozati viszony mivel van kapcsolatban, azt nem igazán lehet megmondani. Illetve hát van egy erős morális pánik körül, ugye Egyesült Államokban látjuk a sok-sok ilyen iskolai lövöldözést, és ott majdnem mindig megjelenik az, hogy akkor az elkövetőnek a számítógépen megtalálják azokat a erőszakos videójátékokat, amivel játszott. Erre egy ismerősöm azt mondta, hogy valószínűleg az elmúlt 24 órában krumplit is ettek, tehát a krumpli az nagyon egy veszélyes növény. Ő azt sugalt ezzel, hogy itt egy együttjárás van, és valószínűleg nincs azért ekkora összhang a kettő között. Tehát, hogy van együttjárás, de mondjuk, amikor kritizálták az egyik ilyen metakutatást, ott például az volt az eredmény, hogy mindössze az erőszaknak az 1%-át volt képes megmagyarázni a videójáték az elkövetett erőszaknak, és volt olyan kutatás, ami megkérdezte a gyerekeket, hogy előfordult-e már vele, hogy akár erőszakosan is megvédte magát, ha igazságtalanság érte, vagy hogy felindult és összetört valamit, stb. Tehát, hogy az erőszaknak is vannak különböző szintjei, és aki nagyon akar a videójáték és az erőszak között kapcsolatot találni, az egészen biztosan fog. És aki pedig nem szeretne, vagy szeretné azt megmutatni, hogy a videójáték az mennyiben képes, és vannak ilyen kutatások is, segíteni az erőszak feldolgozását. Például egy olasz kutatás azt nézte meg a koronavírus idején, hogy hogyan játszanak fiatalok csapatban, fiúk, és azt figyelték meg, hogy általában a fiúk kihangosítják a saját gondolataikat, jobban tudják narrálni magukat, jobban el tudják mondani, hogy mi bántja őket. Ugye ez abból fakad, hogy rendszerint ezekben a videójátékokban, főleg az ilyen erőszakos játékokban ma már ugye ezek hálózaton, interneten keresztül mennek ezek a játékok. Tehát nem az, amikor én voltam fiatal, hogy akkor toltuk a Doomot, mondjuk, vagy valamilyen más ilyen belsőnézetes ilyen lövöldözős játékot, ilyen FPS játékot, és hát nagyon ritkán leszámítva azokat a pillanatokat, amikor ez hálózatba kötött számítógépeken ment, azért az ember általában a gép ellen játszott. Itt viszont a gyerekek, mondjuk mint az én fiam, ő jellemzően csapatban játszik, és ez valós idejű, és két csapat egymás ellen, 3-4-5 ember egyik oldalon, másik oldalon, és ők folyamatosan kommunikálnak egymással, tehát itt csapatmunka van. És ugye ez az erőszak ebben az esetben teljesen másképp néz ki, és azt találták ebben az olasz kutatásban, hogy az ilyen megerősítéses tanulás, tehát amikor visszajelzi neki, hogy figyelj, most ezt így csináltad, úgy csináltad, most másképp csinálj, stb. Tehát, hogy nem az erőszakon van a hangsúly a játéknál, hanem akár ez a kiangosított gondolat, a narrálás, az erőszaknak a helyen való kezelése, a megerősítéses tanulás, az erőszak bizonyos szempontból kiengedése vagy kiérése. Tehát, hogy van olyan kutató, aki meg tudja találni azt, hogy igen, az videójátékok erőszakossá tesznek és problematikusak, és van olyan kutató vagy kutatás, ami megmutatja, hogy itt azért van egy funkcionalitása ezeknek az erőszakos játékoknak, kicsit olyan, mint a sport, hogy vannak olyan sportok, amik erőszakosak, de kultúrát vagy szabályozott környezetben zajlik ez az erőszak, és ugye játékiból csináljuk ezt a dolgot. A videójáték mennyire van összefüggésben a mentális egészséggel? Én elolvasva a cikkedet azt látom, érzem, gondolom, és akkor erősíts meg kérlek, vagy cáfolj, hogy sokfajta játékos típus van, és a játék amellett, hogy van egy ősi, ha mondhatjuk akár így evolúciós funkciója, mind önmagunkban, hogy egyedül csináljuk, mind magát, játék a játékért, mind pedig ez a fajta csapatmunka, van neki egyfajta eszképista funkciója is, egyfajta, hogy is mondjam, olyan léte és olyan puhasága, komfortsága, egy olyan világ legyen az majd, hogy nem bármilyen játék, ahová jó elbújni, ami azért kint van a valóságos világtól, ahol sokkal másabb nehézségek és kihívás és stressz van. Ez hogyan állhat összefüggésben a mentális egészséggel, mint az önmagunk való törődés, egyfajta, talán nevezhetjük így öngyógyítás szempontjából, mint pedig azzal, hogyha ez fordítva működik, az ember a saját játékosságának, a játékokban való létének a nehézségei nem igazán tudja
feldolgozni. Nagyon egyszerű példa, szerintem nagyon sok ilyen mémet láttunk már ennek a negatív részére, üvöltöző, sikoltozó kisgyerekek, amikor nem sikerül egy játék, vagy apuék idegesek lesznek, guilty pleasure videók alapvetően, és a nem tudom, PlayStation-t az amerikai apuka összelövi, hogy bedobja a medencébe. Tehát hogy állunk a videójátékozás, a videójátékos lét és a mentális egészség kapcsán? Igen, nagyon, hogy behoztad az apukát. Tehát mindenki azt gondolja, hogy a videójátékozás és a mentális egészség kapcsán alapvetően a videójátékkal játszó gyereknek a mentális egészségét kutatjuk, vagy nézzük. De ez nem feltétlenül állja meg teljes mértékben a helyét. Persze őket vizsgáljuk, vagy a kutatásoknak egy jó része őket vizsgálja, de itt a családi dinamikát kéne szerintem megnézni. Tehát, hogy nem csak az ő mentális egészsége az érdekes, hanem a testvérek, de leginkább szerintem a szülőknek a mentális egészsége, és az a fajta viszony, ami a családon belül megy, az a fajta dinamika, hogy mennyire határozza meg a gyereknek, meg a szülőnek a kapcsolatát, hogy a szülő az tilt, vagy korlátoz, vagy szabályokat próbál meg felállítani, és ugye a gyerek ül a számítógép előtt, az idejének a túlnyomó részében, és abban a kevés időben, amikor hajlandó minőségi időt eltölteni a szülőkkel, akkor a szülőnek meg cseszegetnie kell, úgymond, és a kapcsolatuk erről szól, ami mind a két felet megfelelő mértékben frusztrálja, és az ő a szülőnek, meg a gyereknek a mentális egészségére is hat. Az a probléma szerintem, hogy beszéltünk ugye az erőszakról, ugye a másik ilyen kutatott téma, vagy vitatott téma az a játékfüggőség, hogy akkor most mikortól tekintettük a videójátékozást függőségnek. És az a probléma, hogy nem lehet egyértelműen megmondani, hogy akkor ennyi perctől, vagy az ilyen típusú használattól, mert nagyon nagy mértékben az egyéntől függ, és egy soft definíciója van, hogy elsődlegessé válik maga a játék, akkor is, hogy a konfliktusokat okoz a környezetében, hogyha a tanulásnak vagy az alvásnak a kárára megy, stb. És ugye ezt most ilyen gaming disordernek, vagy ilyen videójátékozási zavarnak ismeri el a szakma, tehát nincs olyan, hogy videójáték függőség, hanem ilyen problémás videójáték használat van. És a mentális egészségnél szerintem az fontos, hogy ha valaki belecsúszik ebbe a gaming disorderbe, ebbe a problémás játékhasználatba, akkor van probléma. Tehát ha ezt a mértékletességet nem tudja megtartani, de hogy itt meg nincs egyértelmű szabályozás, hogy akkor mikortól vagy mennyitől. Ami viszont megint csak egy optikai csalódás, vagy optikai illúzió, hogy más belülről, mint kívülről. Tehát, hogy míg a kutatások azt mondják, hogy ilyen 1-2-3% környékén van normális esetben ez a gaming disorder, ez a problémás videójáték használat, addig a szülőknek mondjuk lehet, hogy a 20%-a is azt mondja, hogy az ő gyereke az problémás videójáték használó van, mert hogy őt már zavarja, a gyereket még nem. És lehet, hogy nem megy egyébként a gyerek teljesítményének a rovására, vagy az együtt eltöltött minőségi időnek a rovására, vagy a tanulási eredménynek a rovására, de hogy már sok, hogy a szabadidejének ekkora részét ezzel tölti. Ez szerintem rendkívül, hogy is mondjam, tehát hogy más felek szempontjából más a kínja ennek a dolognak. Én azért mondjuk, ha személyesen folytatom, én nagyon vártam azt a pillanatot, amikor a gyerek közül, hogy már baromira unyi, vagy elege van, hogy már unatkozik, mert már annyit ült a számítógép előtt, és időnként azért előjön. És mondjuk az én fiam elkezdett számítógéppen minden videót megnézni YouTube-on, ami érdekli, tehát elkezdte magát kvázi képezni, és van egy ilyen ki nem mondott alkú vagy megállapodás köztünk, hogy addig számítógépezhet szabadon, amíg jók a tanulmányi eredményei. És addig békén hagyom. Ezt egyébként egy hallgatóm, ugye én a Corvinus Egyetemen oktatok, egy hallgatóm mondta, hogy kérdezte, hogy mert panaszkodtam, kvázi, hogy meséltem az órán, hogy mi megy amúgy otthon, meg előjön ugye ez a digitális szülőség, mint téma azért az órán is időnként. És akkor mondta a srác, hogy de hát ugye valószínűleg nem egyedül játszik, hanem a barátaival játszik, és egyébként van-e barátnője, csinál-e még esetleg ezen kívül valami mást, és hogy jók-e a tanulmányi eredményei, mert őt is egy ideig cseszegették a szülei, aztán belátták, hogy igazániból ez csak konfliktus forrás, és inkább ráhagyták az egészet, ő meg hozta jó eredményeket, most meg már nem játszik, mert dolgozik, és nincs rá ideje. És a kutatásból az derült ki, hogy a V4 országok közül Magyarország az, ahol a legtöbben a szülők, mármint a legnagyobb arányban a 4 ország közül ráhagyják, úgymond, vagy elengedik a kvázi a gyereknek a kezét, vagy van egy ilyen paktum, hogy most akkor nem cseszegetünk, békén hagyunk, csak légy próbál meg élni valahogy az életedet. És az a gond, amikor már, ugye, hogy is mondjam, tehát nem jönnek az eredmények, alvászavar van belőle, és ugye mentális zavarok vannak belőle, ami egyébként szorosan összefügg az alvászavarral. Tehát ha valaki nem alszik, a normális ember is, vagy az egészséges ember is meg tud tőle zakkanni néhány héten belül, ha nem alszik. Tehát ez nagyon könnyű átlépni ezt a határt, egy átmulatott, vagy átjátszott idézőjelben mulatott éjszaka után a gyerek, azt gondolja, hogy pénteken vagy szombaton, hogy nincs holnap, és
és akkor tolja egész éjszaka, és aztán utána fölborul a bioritmusa, és akkor abból van az, hogy amit a fiam mesélt, hogy akkor az első órában mindenki alszik a padra dőlve hétfő reggel. Lehet, hogy ez neked is ismerős. Igen, sajnos ismerős. Mi egyszer-kétszer egyébként ilyen, még a régi, nem azt mondom, hogy szép, még a régi időkben LAN-partikat szerveztünk, és ugye akkor számítógépet átviszed máshova, és akkor viszont, hogyha már ott alvós a buli, akkor reggelig nyomtuk, és hát reggelig azért elég sok minden megtörtént, de hát visszagondolom, nem is tudom, hogy bírtuk már ezeket ki. De volt egy te nagyon itt jó. vagy, és normális vagy idézőjelben, mármint hogy a normális, senki nem normális teljesen, de hogy azon a határon belül vagy. És ugye ezt nehéz a szülőknek látni, hogy az ő gyereke, aki most tínédzser, és amúgy is egy labilis élethelyzetben van, éppen nő fel. Egy ifjúságkutatós ismerősöm mesélt, hogy azért különösen jó kombó ez a tínédzser, aki gyakorlatilag életkezdeti válsággal küzd valamilyen szinten, meg az apuka, meg az anyuka, aki meg midlife crisis-szal, életközepi válsággal küzd, és akkor a tínédzsert, meg az apukát, anyukát összeengedjük ezt a két korosztályt, és küzdjetek meg egymással, a legnehezebb élethelyzet. Igen, az nagyon erős, és igen, egyébként itt vagyok, időközönként én is játszom, de hát vannak helyenként fontosabb dolgok nála, és akkor ez szerencsére nem nyomja rá az életemre a bélyegét. Volt már nekem is hajnali kör, hogy őszinte legyek, de hát ugye akkor meg lehetett ezt tenni. Arányok. És egyébként a V4-ben a szülők hogyan kezelik még ezeket a játékos léteket? Itt egyébként a tanulmányban utalsz arra is, hogy például nagyon sokan azért tartják hülyeségnek régen ugye ezek mémek futnak róla a számítózást, mert hát ugye a gyerekek ülnek előtte, és hát nem nagyon történik semmi, vagy ilyen nem érthető dolgokat csinálnak. Nyilván ott van egy nagyon erős határ, hogy értem-e, hogy mi történik a gyerekkel, vagy nem értem, hogy mi történik abban a játékban nyilván a gyermekemmel. Tehát a V4-es szülők hogyan kontrollálják még a videójátékozást? Hát a legjellemzőbb az időnek a meghatározása, illetve mivel mennyit típusú határoknak a felállítása. Tehát, hogy hány órát lehet számítógépezni, vagy képernyővel eltölteni. Ugye a screen time-ra vonatkozóan vannak azért vizsgálatok, főleg a kisebb gyerekeknél nem. A legkisebb gyerekeknél egyáltalán nem ajánlják, a kicsit nagyobb gyerekeknél napi 2 óránál többet nem ajánlanak. A 2 óra az rips-rops el tud repülni egy gyereknek, és mit csináljon a maradék időben. Tehát, hogy itt a szülőnek is okosnak kell lenni, és mondjuk nem ráhagyni a gyerekre, hogy akkor van egy digitális babysitter, ami vigyáz rá. Szokott még olyan lenni, hogy azt monitorozzák különböző szoftverekkel, felügyeleti szoftverekkel, hogy milyen tevékenységet folytat. Nagyon jók egyébként akár az okostelefonokra, amik léteznek Androidra vagy iPhone-ra, ezek a szülői megoldások. Záros megjegyzés, a fiamnak azért sikerült föltörni az androidos telefont, hogy ha így nyomom és erre húzom meg, arra húzom, és gyorsan akkor be tudok menni. Ezt megmutatta egyszer. De volt, amit nem sikerült neki megtörni, szóval az Apple-t igen, és talán az Androidot nem, ez egy pár évvel ezelőtt történt. És vannak számítógépre vonatkozóan is, és akkor az ember tudja monitorozni. Én például most nem engedtem meg a lányomnak, hogy ne csak a fiamról beszéljek, a lányom 14 éves lesz majd áprilisban, ugye most felvételizik 8-os, és az Instagramot többször jelezte, hogy le akarja tölteni. Ugye jön a telefonon az iOS-en az értesítés, hogy mit szeretne letölteni, és akkor elutasítottam, és mondtam, leültünk vacsora asztalnál, hogy általában akkor tudjuk így megbeszélni a dolgokat, és elmondtam neki, ott volt egyébként mindenki a családból, hogy az Instagram bizonyítottan, tehát kutatások szólnak arról, hogy iszonyatos mértékben rombolja a tinédzsereknek, főleg a fiatal lányoknak az önképét, a testképét, étkezési zavarokat tud okozni, olyan nyúlüregekbe tudja belerántani ezeket a gyerekeket, hogy elbizonytalanítja őket, stb. Úgyis mondtam neki, hogy én biztos, hogy nem fogom neked megengedni, hogy az Instagramot, azt letöltsd a telefonra, mert szerintem nem tenne neked mentálisan jót. Ugye ez a másik része ennek a videójátékozásnak, ugye általában most az a videójátékozás fiúk, tehát hogy ez a világ, de lehetne akár egy ilyen párhuzamos tanulmányt írni, hogy számítógép használat és lányok, vagy okostelefon használat és lányok, mert jellemzően az nem azt jelenti, hogy ők nem használják, mert nem videójátékoznak, csak másképp. Hány százaléknyian játsznak videójátékokkal a nők közül a kutatásod alapján? Hát ugye a 18-69 éves korosztályban, tehát a casual gamingben közel kiegyenlített nem teljesen, mert szerintem az mint a férfiaknál ilyen 90% környéken lenni, és nőknél 50-60%. Tehát ott majdnem kiegyenlített. A hardcore gamingben, tehát az igazi komoly játékban, tehát a videójátékok vannak, amik ilyen hosszabb játékélményt adnak. Ott azért 9-1-hez az arány, tehát 9 fiú, egy lány. Ez pár évvel ezelőtt egyébként
19-1-hez volt. Tehát nem egy csajozós terep, azért azt be kell látni a videójátékozás. És ez valamilyen szinten elindult, ugye, tehát most lenne duplázódás, de még mindig baromira messze van attól, hogy ez kiegyenlített legyen. Mit tanít nekünk a játék? Tehát, hogy itt sok mindenre utaltál már, és ha majd egyszer szülő leszek, akkor majd én is igyekszem erre a beszélgetésre, meg erre a tanulmányra visszagondolni, meg nyilván saját élményeimre, de hogyha meg kellene győznöm egy szülőt, aki azt mondja, hogy a kisgyereket csak folyton számítózik, nyomkodja a telefont a sötét szobában, ahelyett, hogy kimenne labdázni, akkor mit mondhatnánk neki? Mit tanít neki, nekünk, a gyermekeknek, mindenkinek a játék? Vagy mit taníthat? Mielőtt erre a kérdésre válaszolnék, ha a szülő leszel erre a kérdésre, hogy válaszoljak, tehát hogy én mit csinálnék másképp, ha most szülő lennék. Van ez az úgynevezett low-tech parent, tehát az alacsony technológiai szülő jelenség, most nagyon konyha nyelven fordítottam le. Ilyen volt például Steve Jobs, vagy utána lehet olvasni a Szilíciumvölgyben több ilyen cégalapító, vagy nagy startupper, aki technológiával foglalkozik. Steve Jobsot is megkérdeztük, hogy hát biztos otthon gyerekeknek mindenkinek van iPad-je, meg okostelefon, és mondta, hogy nincs. Nincs nekik saját ilyen eszközük, nincs rá szükségük. Persze ez majdnem 10 évvel ezelőtt volt, tehát jobban el lehetett ezt az egészet kerülni, és azt mondta, hogy vannak bizonyos élethelyzetek, amikor kell neki iskolában, vagy tanuláshoz, vagy egyebek, de egyébként ők nem használják ezeket az eszközöket, mert ez nem gyerekeknek való, vagy nem arra való, hogy a gyerekek rengeteg időt eltöltsenek ezzel, vagy ezen töltsék a fél életüket, mint ami egyébként szerintem már eléggé jellemző nagyon sok helyen. És ő azt mondta, hogy alapvetően azért, mert ez nem, szerinte ez nem erre való. Ez az egyik állítás. És akkor ugye ezt hogy lehet elkerülni? Én azt mondom, hogy minél később kell a gyerekek kezébe technológiai eszközöket adni. Nem baj, hogyha később van neki okostelefonja, vagy később van neki tabletje, vagy konzolja, mint másoknak. Van egy pont egyébként, ahol ugye már gyakorlatilag izolálom a gyereket, vagy kizárom, és muszáj valamilyen szinten a kortárscsoportokon belül ne legyen egy ilyen furcsa csodabogár. Tehát valamilyen szinten kell neki adni, de nem 1-2 éves korban a kezébe adni, hogy milyen érdekes, hogy itt húzogatja a tableten a dolgokat, és utána oda megy a tévéhez, és ott is megpróbálja ugye elhúzni, hogy akkor ez most nem tetszik, és jöjjön a következő tartalom. Ez azért nagyon nehéz, mert a mai gyerekek, mikor megszületnek, az első dolog, amit meglátnak, ugye bújnak ki a nyukából, az az apukának a kezében az okostelefon. Meg azt látják nagyon pici babakoruktól kezdve, hogy ez ugye a Gollum, aki a drága szág, és akkor simogatja a kis gyűrűjét, a kis drágaságát. Tehát, hogy van egy nagyon intim kapcsolata az embereknek az okostelefonnal, meg a technológiával, meg a kütyükkel, és a kisgyerekek ezt nagyon gyorsan leveszik, vagy ezt látják, hogy ez egy személyes, intim használati tárgy, és hát szeretnének ilyet. Még akár úgy is, hogy nem tudnak beszélni. Üvöltöznek, vagy üvöltenek miatta, és akkor a szülőknek egy része ugye odaadja ezt ilyen, nem tudom, hogy lekösse a gyereket az autóba, meg csak egy néhány mesét megnézzen, stb. Tehát az, hogy videójátékozás majd valamikor 6-10 éves korban, az ott elkezdődik 1-2 éves korban. És azt tudom, hogy kutya nehéz, és nem hazabeszélek, tehát szülőként nekem is baromi nehéz, vagy nehéz volt, mondjuk egy másik környezetben vagy élethelyzetben. Tehát, hogy más volt még a technológiának az elterjedtsége egyebek, mint ami egyébként most. Tehát, ha egyszer szülő leszel, vagy akinek kisgyereke van, tehát érdemes nagyon erősen kontrollálni, vagy nagyon hamar kitalálni azt, hogy akkor mi apu-anyu, hogyan viszonyulunk a technológiához, mit engedünk meg, mit nem, mit szeretnénk, stb. És akkor válaszolva a másik kérdésedre, ami pontosan mi is volt? Igazából arra vagyok kíváncsi, hogy mit tanít nekünk a játék, mit taníthat. Igen, ugye már nagyon sokat beszélünk negatív rész erőszakról, függőségről, és keveset beszélünk a pozitívumról. Itt 2 ilyen pozitívumot lehet megemlíteni. Az egyik azok a készségek, amiket a videójáték megtanít, ilyen például az jó szemkész koordináció, reflexek, csapatban való együttműködés, nyelvi készségeknek a fejlesztése. Meglepő lehet egyébként, hogy a Good Gamer kutatásban, amit az ENET készített, abban azt találták, hogy a szülőknek a 20%-a mondta azt, hogy problémás a videójáték használ, de 50% mondta azt, hogy fejleszt, tehát hogy látja ezt a fajta fejlesztő vagy pozitív hatást, ami persze valamilyen fajta megnyugvást ad a szülőnek, hogy sok minden azért gázik, de végül is a gyerek az fejlődik. Ez erős megjegyzés, nekem például ment a fiam 3 évvel ezelőtt felvételizni a videójáték idézőben függő, mert klasszikus értelemben nem az, de mondjuk sokat videójátékozó fiam, és a maximális pontot kapta az angolra, és feleségem angol nyelvtán, nem hallottuk a gyereket beszélni előtte, járt az iskolába, hozta a jó jegyeket, nem tudtuk, hogy beszél, most felsőfokú nyelvvizsgát fog, ha minden igaz csinálni, vagy emelt szintű érettségét 11-be, és ezért ez
javarészt ennek a világnak köszönhető. Nem csak a videójátéknak, hanem annak, hogy egy ilyen bilinguál, egy két nyelvi környezetben van benne. Tehát sokszor az van, hogy beszélgetünk vacsoránál, mond valamit, és mondja, hogy nem tudom, apa, nem tudom magyarul, mondhatom angolul. Tehát, hogy benne vannak egy ilyen videójáték, YouTube, különböző streaming platformoknak a világába, meg sokszor nem is magyar játékosokkal játszanak együtt, tehát a csapatban, hanem valaki külföldi, és teljesen rájuk ragad ez az egész nyelvi dolog. Tehát szerintem ez a legnagyobb pozitívum. És akkor mondjuk egy másik pozitívumot, amit kevésszer szoktak mondani, és a cikkbe kiemeltem, ez pedig az, hogy Magyarországon legalább egy 20 000 informatikus hiányzik. És az Informatikai Vállalkozások Szövetségével csináltunk a 2010-es évek közepén egy kutatást, ami azt nézte meg, hogy vajon a videójáték az egyszerűen ez egy független tevékenység mindentől, és csak ez egy felhasználói lét, vagy pedig ez az informatikussá válásnak az előszobája. Ott volt egy hipotézis különbség, akivel készítettük az IVS részéről, ő azt gondolta, hogy ez a videójátékozás nem ad túlzottan sokat hozzá a gyerekeknek az életéhez. Az eredmény viszont az lett, hogy valahogy mégis akik videójátékoznak, azok sokkal közelebb kerülnek az informatikához. Miért? Mert hogy milyen a számítógépem, milyen az internet kapcsolatom, milyen a pingetési időm, tehát hogy milyen gyorsan megy az információ, ezt hogy lehet biztosítani, hogy lehet azt, hogy olyan fajta játékot játszok, esetleg versenyben neveztem be, akkor ma megszakad az internet kapcsolatom, akkor ez se kell az előfizetési díjnak az sokszorosát érő díjtól, és akkor mondjuk redundáns hálózatépítés, akkor wifi, de akkor nem csak wifi, hanem akkor ugye kihúzom a számítógépbe a kis dugót, akkor melyik program hogy néz ki, hogyan lehet csalni, hogyan lehet a csalást ugye elkerülni, tehát hogy egyszerűen beszippantja őket ez a világ, annál fogva, hogy szeretnének produktívabbak, effektívebbek lenni ebben a környezetben, és ez hozzátartozik a hardware-nek a világa is. Ugye van erre vonatkozóan egy technológia használati elmélet, amiben benne vannak ugye ezek a dolgok, amiket most említettem, hatékonyság, eszköz, kapacitás, stb. És ezt mind megtanulják ilyen látens módon. Tehát ez a rejtett tanterve kvázi a videójátékozásnak, hogy ez csak úgy rájuk ragad. Ha röviden össze kellene foglalni, akkor szerinted mi lesz majd a legnagyobb kihívása a következő éveknek a videójátékok kapcsán? Hát szerintem nincs annyira, én nem látok olyan túlzottan új dolgot jönni a videójátékozás kapcsán. Talán méltatlanul keveset beszéltünk az e-sportról, egy picit hagy fűzzem ide, nem biztos, hogy ez a legnagyobb kihívás, de egy olyan fajta társadalmi változás szerintem meg fogunk élni, és persze ez megint csak jövő és forgatókönyvek vannak. Ma már a fiatal gyerekeket nem igazán érdeklik azok a sportok, amit a szülők vagy a nagyszülők néznek, akár az olimpiai jellegű sportágak, amik egyébként nagyon nézettek. Leszámítva egy-két példát, most ugye a Forma 1 például megcsinálta önmagát. Én szerintem az egy óriási változás lesz, és nagyon nagy törés vagy trend lesz, hogy az olyan sportágak, amik most olimpiai sportágak és látványsportok, azoknak meg kell tudnia szólítani valahogy azokat a fiatalokat, akik most videójátékoznak, és egyébként egy gaming, tehát egy videójáték eseményre hajlandók elmenni akár fizikai térbe is 20-30-40-50 ezeren, és végig izgulni, és végig üvöltözni, meg szurkolni egy olyan eseményt, amit a felettük lévő vagy kettővel felettük lévő generáció nem is ért, hogy most akkor örülni kellene, vagy nem kellene örülni, vagy jó, ami történt, vagy nem, csak azt nézi, hogy mit kiabálnak ott mellett, hogy ez most jó volt, vagy nem volt jó. Tehát szerintem ez egy óriási újdonság lesz. Hát most ugye a Párizsi olimpia kapcsán volt arra ígéret, hogy esetleg majd ajánlanak videójátékot a kínálatba. Ugye mindig lehet a szervező országnak új játékokat vagy új sportokat beajánlani, ugye ez nem történt meg. Hát majd meglátjuk, hogy jövőben lesz ilyen. Egyszerűen előregednek ezek a sportok, tehát szerintem ez nagyon fontos, hogy erre érdemes odafigyelni. Amúgy szerintem olyan túl nagy újdonság nincs, egyre jobban szenvednek úgymond a családok attól, hogy ezek az eszközök ott vannak a mindennapokban, és nem csak a videójáték kapcsán, hanem egyáltalán, hogy megjelennek ugye az okostelefonok, számítógépek, laptopok, konzolok, mindenfajta kütyük az életünkben, és a minőségi időnek a megváltozása, az egymással eltöltött idő, a munkavégzés, akár az ülő dolgokra gondolunk, akár épp dolgokra, tehát hogy ez a videójátékozás ebből szerintem csupán egy, és nem tudjuk még talán most jól megmondani, hogy hogyan lehet ez a leghatékonyabban adaptálódni, és közben már látjuk, hogy az Apple-nek jön az új szemüvege, ami egy újfajta felhasználói világot
testesít meg, tehát hogy az evolúciónk, az emberi evolúció az sokkal lassabb volt annál, tehát még mindig ott vagyunk, Harari szerint a 70 000 évvel ezelőtt kezdett ez a modern embernek a kialakulása. Tehát egy csomó dolog, ami minket visz előre, hogy hogyan működünk bizonyos társas helyzetekben, az onnan jön, és akkor ránk öntik az olyan technológiákat, ahol 10 év alatt végigmegy egy okostelefon robbanás az egész világon, és nem tudunk igazániból vele mit kezdeni, nem tudunk igazániból jó bánni vele. Pintér Róbert, köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm a lehetőséget. És köszönöm a ti figyelmeteket is. Jamriskó Tamást hallottátok az Első Pesti Egyetemi Rádióból. Médiakutató Podcast. A Médiakutató médiatudományi folyóirat podcast sorozata. Médiatudományi beszélgetések friss kutatásokról, figyelemre méltó jelenségekről a Médiakutató szerzőivel. Köszönjük a figyelmet, halljuk egymást legközelebb is!